Gyakori kérdés pácienseinktől: melyik implantátum a jobb? A rövid válasz: nem egyetlen jó megoldás létezik, hanem mindig az adott esetre legmegfelelőbb. A Pure Dentalnál két kiemelkedően megbízható rendszert használunk, a Straumann és a Neodent implantátumokat. Nézzük meg, mi a különbség köztük, és ez mit jelent az önválasztása esetében. A Straumann egy svájci prémium implantátumrendszer, amely mögött több évtizedes kutatás és klinikai tapasztalat áll. Abszolút piacvezető márkáról van szó. Különlegessége például a fejlett felszínkezelés, amely nem csak a gyorsabb és stabilabb csontosodást segíti, hanem ellenállóbbá is teszi az implantátumot a külső hatásokkal szemben. Ennek köszönhetően különösen jó választást lehet azoknál a pácienseknél, akik korábban fogálybetegségben szenvedtek, és emiatt fokozottabb kockázatnak lehetnek kitéve. Ezen felül különlegessége még az úgynevezett Roxolid implantátumanyag, amely erősebb a hagyományos titánnál, és lehetővé teszi, hogy kisebb csontmennyiség esetén vagy az esztétikai zónában is biztonságosan alkalmazzuk. A Neodent, amely egyébként a Straumann csoport része, szintén modern és megbízható rendszer, de más filozófiával működik. Kiemelkedő előnye az optimalizált forma és menetkialakítás, amely sok esetben nagyon jó primer stabilitást biztosít. Ez különösen fontos az úgynevezett azonnali implantáció esetén. Ez azt jelenti, hogy a fog eltávolításával egy időben ugyanabban az ülésben helyezzük be az implantátumot. Ilyenkor sok esetben kulcsfontosságú, hogy az implantátum azonnal stabil legyen a csontban. Ez lehetővé teheti az azonnali terhelést, vagyis azt, hogy az implantátumra rövid időn belül, akár aznap, ideiglenes fogpótlás kerüljön. Ez különösen fontos lehet az esztétikai zónában, például frontfogak esetén, ahol nem szeretnénk, hogy a páciens a gyógyulási idő alatt fog nélkül maradjon. Ugyanez a stabilitás az alapja az úgynevezett all-on-4 koncepciónak is, ahol 3 napon belül rögzített ideiglenes fogpótlást készítünk, és ezzel gyógyul a páciens. Ezért ezekben az esetekben gyakran elsődleges választás a Neodent rendszer. Emellett a Neodent kiváló árértékarányú megoldás, amely széles körben alkalmazható, kiszámítható és stabil eredményekkel lehet számolni. Mit jelent ez önnek páciensként? A Straumann csúcs technológiás implantátumrendszer, amelyet prémium anyagok és fejlett felszínkezelés jellemeznek. Ez ellenállóbbá teheti az implantátumot, és különösen előnyös lehet korábbi fogálybetegség esetén a hosszú távú stabilitás érdekében. A Neodent implantátum kiváló primer stabilitást nyújt, ezért ideális választás lehet azonnali implantációhoz és azonnali terheléshez. Lehetővé teheti, hogy akár azonnal ideiglenes fogpótlást kapjon, és ne maradjon fog nélkül egyetlen napra sem. Ha megbízható, stabil és kedvezőbb árértékarányú megoldást keres, ez lehet a legmegfelelőbb választás. Fontos hangsúlyozni, hogy ezek általános irányelvek. A gyakorlatban minden eset egyedi, és előfordulhat, hogy az adott klinikai helyzet felülírja ezeket a szempontokat. Mindkét rendszer mögött komoly nemzetközi háttér és magas sikerességi arány áll. A választás tehát nem márka kérdése, hanem egyedi döntés. Figyelembe vesszük a csontállományt, az esztétikai igényeket, a terhelést és a hosszú távú célokat. Minden esetben arra törekszünk, hogy olyan implantátumot válasszunk, amely stabil, esztétikus és évtizedekig megbízhatóan működik. Egy személyes konzultáció során segítünk megállapítani, hogy önnek melyik rendszer a legjobb választás.